Magyarország kormánya 2018. március 28-ai határozatában biztosította az anyagi hátteret a Varsó-Budapest vasútvonal fejlesztés megvalósíthatósági tanulmányának elkészítésére. Ennek a teljesítési határide 2020. március 15-e. Kiemelt témája volt idén is a 60-tól Besztercebányáig húzódó vasútvonal helyzete a már hagyományosnak mondható határok nélküli partnerség konferenciáján. Ezt a találkozót több mint egy évtizede közösen szervezi Salgótarján és Fülek városa. Salgótarján polgármestere most a találkozón kívül is közös gondolkodásra kérte a 81-es vasútvonal menti települések polgármestereit. Nagyon fontos lenne, hogy a 81-es vasútvonal megújuljon. Ez közismerten a régi Polónia vonala. Európai Unió tagjai vagyunk. Gyakorlatilag nincs határ Szlovákia és Magyarország között. Gyakorlatilag egy olyan régióba tartozunk, amely régió fejlesztéséért közösen vagyunk felelősek. Ezért nagyon fontosnak tartom, hogy ennek a régiónak a lakosainak a munkába járását, az iskolába járását megkönnyítse a 81-es vasútvonal. Ez a vasútvonal akár megújulna, akkor a munkába járás egészen 60-ig Budapestig egy sokkal élhetőbb lenne, hiszen az itt élőknek a mobilitását nagymértékben megkönnyíteni, de ugyanúgy a turisztikai események miatt a városba idejövőknek a közlekedését is. A konferencia egyik szünetében programon kívüli gyors megbeszélésre is sor került. Fekete Zsolt elmondta a megjelent polgármestereknek, hogy már több településvezetőt megkeresett a közös lobbizás érdekében. Ezt a feladatot folytatni kell, de már nagyobb összefogásban. Elkészült egy minta, amit át fogunk dolgozni, és én arra szeretném önöket kérni, hogy ezt eljuttatjuk önökhöz, ezt a képviselőtestületeikkel akkor tárgyalják meg, és amennyiben, ha módosítás szükséges, a módosításokat jelezzék irányomba, mi ezt meg fogjuk tenni, és aki úgy gondolja, hogy ez tényleg egy közös ügy lehet, annak ellenére, hogy vannak itt más törekvések is, más vasútvonal irányok, amit Magyarországról, Szlovákián más irányban megy ki, de nekünk ez fontos. A szlovákia oldal részéről annyit tudok mondani, hogy a túloldalon is folyik erről eszmecsere a polgármesterek között, mi is nagyon fontosnak tartjuk. Természetesen látjuk a korlátokat is a nemzetközi erőtérben. Itt azért van egy hatalmas kiüresedés a középső régiókban, úgy Szlovákia, mint sajnos Észak-Magyarországon. Ezt meg kell akadályoznunk, és ehhez a közúti és a kötött vas forgalom azok, amik előremutató jelek lehetnek. Ebben biztos, hogy partnerként számíthatok ránk, és meg fogunk tenni mindent. Természetesen ki saját lobby erejéhez és lehetőségeihez mérten vesse be magát, és ehhez szerintem biztos, hogy partnerek leszünk, és azt gondolom, hogy Losonc nevében is, és a megyék nevében is mondhatom ugyanezt. Köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönjük, várjuk az anyagot. Várjátok, amikor meg lesz, akkor biztos, hogy hasonló körbe be fogunk erről számolni. Az elhangzott előadásokból kiderült, hogy már elkezdődött a Salgótarjánt elkerülő négysávos út tervezése. Még nem látható azonban, hogy mikor újulhat meg a Nógrádi megye székhelyen áthaladó állami kezelési út felújítása. Beszéltek az előadók a térség gazdasági fejlődésének irányairól és ezek közlekedési kapcsolatáról. És kiderült, hogy vannak olyan iparvállalatok, amelyek nem tudják használni a vasúti ipari bekötésüket a 81-es pályaszakasz állapota miatt. A konferencia témái között szerepelt a 21-es és a 2-es főút továbbvitele a határon túlra, újabb ipóhidak építése, más fontos közlekedésfejlesztési kérdések mellett. A konferencia 12 éve folyik a határmenti közlekedés, főleg a határmenti együttműködéssel kapcsolatban. Nagyon sok dolgot felvetünk ilyenkor a konferenciákon. Természetesen kicsit nehezen halad ez a dolog, de mégis azokat a problémákat, amit a helyieket érinti, illetve a határnak a másik oldalán is a szlovák kollégákat érinti, azokat, ha ezeket egyeztetjük, és egy csokorba összekötve itt az olyan meghívott vendégek vannak, akik ezeket a dolgokat tovább tudják vinni, akkor az elkövetkezendő időben biztos valami eredményeket el tudunk érni. Ugyanúgy, mint a 21-es útnak a fejlesztése, vagy az ipolyhidaknak a kérdése, amit nagyon régóta tárgyalunk és egyeztetünk, és azért minden évben, vagy 3-4 évente, azért csak lépés történik ezekben az ügyekben.
Régebben téma volt az, hogy egy ilyen észak-déli korridor esetleg itt Salgótarján környékén haladhatna át a határon. Ez a téma napirenden van még? Igen, ez tegnap is napirenden volt. Ugye a 21-es útnak a továbbvitele ez megvan. A szlovák oldalon is folyik az a munka, ami alapján ez megtörténik, illetve a határbekötésnek a dolga, hogy a Salgótarjánt elkerülő 21-es útnak a bekötése az a szlovák oldalon hol legyen. A vezérigazgató kitért arra, hogy igen összetett feladat a két ország államközi megállapodásainak kialakítása. Nagyon fontos részben a források megszerzésében, hogy melyik ország szerzi meg a forrást. Nagyon fontos, hogy az ottani szabványok, tehát mind a két oldali szabvány, ami van, mind a szlovák oldalon, mind a magyar oldalon az egyességre kerüljön, illetve a területeknek a dolgai, hogy ki meddig és milyen úton meddig végzi azt a beruházást, amit elterveznek, tehát vagy az egészet, vagy csak a felét, vagy csak a határig. Tehát ez egy nagyon fontos egyeztetési feladat. Ebben az adminisztrációban az elmúlt 10 évben, másfél évtizedben történt valamilyen változás? Könnyítettek rajta, vagy egy kicsit bonyolultabbá vált mondjuk például az uniós tagságunk miatt? Én úgy gondolom, hogy nem, sőt, talán még közelebb kerültünk a szlovák partnerhez. A tegnapi megbeszélésen is nagyon sok olyan közös fejlesztés van, amit azt a járta miniszter úr az előző hetekben tárgyalt a szlovákokkal, ugye főleg az a gyorsvasúti kérdés. Tehát úgy látom, hogy nagyon jól együttműködik a két ország a határmenti közlekedés fejlesztésében. A rendezvény főszervezője elmondta televíziónknak, hogy ez a konferencia már fix helyet kapott az érintett felek rendezvény naptárába. Más eseményt ezzel a programmal párhuzamosan nem szerveznek. Nagyon sok olyan téma van, amit már évek óta tárgyalunk a konferencián, és nagyon nehéz változtatni. Ez a konferencia a közlekedés olyan ágait érinti, ami komoly költséggel jár, bármilyen a legapróbb megvalósítás is. De mi úgy vagyunk vele, a szervezők is és a résztvevők, de mondhatnám azt is, hogy a döntéshozó előadók is, hogy optimisták vagyunk, hogy évek telnek el, de mégiscsak lesz eredménye. Különösen itt Nógrádban a vasúti közlekedésnek, illetve a közúti közlekedésnek a javításában.